Azért meneket verni. Varga Zoli már most egy kinek nyugodt a köszön. Ne ugassál, haladjál! Jaj! Tízes gyere ide, hát itt a hátra nem megy be vízbe. Haladj, hát itt a hátra nem megy be vízbe, agyomba. Nem bírom el magad. Hogyan nem bírsz el? Hogyan nem bírsz el? Hogy ne bírnál, most nem járnak, na? Most annyi, haladjál, haladjál. Menjél még 3 méter, menjél még. Jó van, hagyjad! Elfeszom aki. Bari, ne gyűjjön bele. Ja, jó van, hagyjad most már. Kutya? Kutya? Minek van velük kutya? Van rá kutya?